A Python használatának első lépései, alapok. A programozás birodalmába való elmélyülés elsőre ijesztőnek tűnhet, különösen, ha egy olyan sokoldalú és széles körben használt nyelvet választunk, mint a Python. Mégis, kifinomult képességei ellenére a Python szintaxisa meglepően hozzáférhető, így ideális kiindulópont az újoncok számára a programozási világban. A Python nem csak egyszerűségével tűnik ki, hanem a webfejlesztéstől az adatelemzésig, sőt a mesterséges intelligenciaig terjedő különféle területeken való alkalmazhatóságával is. Ezt az egyetemességet a könyvtárak, keretrendszerek és modulok hatalmas tárháza erősíti meg, amelyek megkönnyítik az alapvető funkciók összetettebb alkalmazásokra való extrapolálását. A Python utazás megkezdéséhez elengedhetetlen az alapvető elemek, változók, adattípusok, vezérlőstruktúrák és funkciók megértése. A változók képezik a Python programozás alapját, helyőrzőként szolgálnak a manipulálható információkhoz. A különböző adattípusok, például egész számok, karakterláncok és listák, megértése alapvető fontosságú az információk hatékony feldolgozásához és rendszerezéséhez. A vezérlőstruktúrák, amelyek magukban foglalják az if utasításokat, ciklusokat és függvényhívásokat, képezik a programon belüli logikai folyamat gerincét. Lehetővé teszik a kódszegmensek feltételes vagy ismétlődő végrehajtását, ezáltal dinamikus képességekkel ruházzák fel a programokat. Ezen fogalmak elsajátítása bonyolult algoritmusok létrehozását teszi lehetővé, amelyek valós problémákat oldanak meg. Ha mélyebbre merülünk, a funkciók kulcsfontosságúak a Pythonban a meghatározott feladatokat végrehajtó kódblokkok beágyazásához. Újrafelhasználhatóságuk és modularitásuk szervezettebbé és karbantarthatóbbá teszi a kódot. Ahogy a jártasság növekszik, ezeknek az absztrakcióknak a kiaknázása természetessé válik, ami kifinomultabb fejlesztéseket tesz lehetővé. Ha elindul ezen a felfedező útra a Python segítségével, az nem csak a technológiai alkotás hatékony eszközével ruházza fel, hanem probléma megoldó készségeit is fejleszti. Az utazás kifizetődő, tele szüntelen tanulási lehetőségekkel és innovációs lehetőségekkel.